közben itt vagyok, csak hát a szivacsból kifröccsent a víz, és akkor így ment a telefonra és egy kicsit meghűlt. Úgyhogy úgyból kell csináljam egészet. És akkor így most közben itt vagyok, csak megint valahogy elizélődött a telefonon és kellett. Úgyhogy lesz mit csináljak. Újabb videóba. Máma csináltam egy videót, az a cím, hogy mi volt a táskádban a house tour. Ott még a sminkeimet mutattam a végén, meg még ki is vagyok sminkelve, ahogy láthattátok. Úgyhogy most olyan videó, láthassátok, hogy más helységben vagyok. Mosogatni fogok, mert soha nem szoktam megcsinálni, úgyhogy lássunk is neki. Szivacsot veszek elő, hogyha van. Úgy látom, hogy nincs szivacs. Na közben itt vagyok, csak hát megint megbolondult a telefon, és akkor újból kell mindig csináljam a videót, amit ugye most csinálok. Mindig vizet, a telefon, akkor így, ja, el van mosva. Ez a videó ennyi is lenne, hogyha tetszett, iratkozzatok föl, nyomjátok meg a lájkot és a csengőt.